Sziasztok, én itt Valti 2 vagyok, és ez itt a Mester MC. Hát most láthatjátok, én most egy ilyen vagy nem is támogatás, hanem egy ilyen bemutatást akarok csinálni. Látjátok, mint van barátom, Valti 2, CZ, Sasa, Adrenal, Factory 0, őket keressétek, ők a legjobbak. Hát látjátok, sok mindenem, látjátok, csak már cipő hiányzik, ez a Six Space van. Amúgy most van 2013. január 1-e, aha, tegnap volt új év. Hát és akkor itt van a kvízem, ott a pisztonharcom, ott a feliratom, itt a karácsonyfám, itt vannak a chestim, itt meg a mekim. Meg én még ide a mekinek a tetejére, ez is tudom, nagyon hülye ötlet. Ja. Akarok tenni egy bérházat. Aha, bérházat. Na, hát, ja, tényleg meg még rangos vagyok. Zsírkirály. Egyetek, milyen jó. Írok is. Ott vagyok, látjátok, a legutolsó. Hát és akkor ennyi is lett volna ez. Sziasztok!